Hristov Éva visszavonulása után újabb sokk érte a magyar úszósportot és az úszás szerelmeseit. Az ifjú tehetség, Gyurta Dániel a csekély állami támogatás miatt egy vidéki város paneljának fürdőszobájában kénytelen készülni a pekingi olimpiára. A mostoha körülmények őt és edzőjét az összeomlás szélére sodorták. Van edző, van meg! Itt vagyok, Danikám! Danikám! Dani, az órámat nem láttad? Nyújtok egy kicsit. Kurva kicsi az új úszoda. Hát, összesen 20 liter vizet engedélyeztek erre az évre, Dani. Hát bazd meg, mit csináljuk? Mit tudom én, bazd meg, te vagyok tőled. Téli edzőtábor. Ja. Mit tehetek? Hát valami. Sok semmi. Hol van az olimpiai aranyéra pénzem? Abból le kellett adni mindenkinek. Kinek? Bíróknak, Többieknek? szövetségnek, doktor Szívósnak. Nekünk ez már nem éri meg, hogy mindenkit fizetünk. Nem marad nekünk semmi, bazd meg. Igaz, mindig én nyerek. Nézd meg, Dani, elég már. Ne pazaroljunk, ne pazaroljunk. Na? Ez az, jó vagy, jó vagy. Homoríts, igen, és mintha elugranál, de nem Kibaszott szűk itt a hely, bazd meg, csinálhatnál valamit. Na, jó van, jó van. Ne bogockodj, kezdjük el. Kezdjük a mellet. Nem? Széttedd az agyadat. Itt mérem fél perc alatt. Megiszok egy sört, megnézzük mennyit úszol. Tessék! Tessék, 50 méteres medencét képzelj magad elé. Így van, melbe indul. Ússzál az meg! Na, gyerünk Dani! Na, ez az! Ússzál, bazd meg, mindjárt fordulunk! 3, 2, most! Fordulok! Ez az, bazd meg! Csináld! Na! Fordulj, bazd meg! Dani! Így van. Tovább. Ez az. De javulnod kell. Gyerünk, és mindjárt... Részidő. Vészidő? 6 sörnél vagyok. Na, gyerünk, és forduló, most! Hogy van? Pillangó. Ez az, Dani, ez az, bazd meg! Mindjárt megiszom! Ússzál, bazd meg, Dani, ússzál! Gyerünk, csináld! Ez az! Gyorsabban! Gyerünk, Dani, bazd meg! Húzzál bele! Meg tudod csinálni! És forduló, 3, 2, most! Így van, Dani! Húzzál! Pillangó! Ez a döglött kutya nem a pillangó, Dani, bazd meg! Mindegy! És forduló, most! Ez az, Dani, ez az! Hát csak 20 méter! Már csak 15! 10! És nyújj be! Úgy van! Azaz! Nagyon szép volt. Jó. Azt mondja, 6 és 3/4 sör a részidőd. Negyedet javítottam. Elég jó, nem? Negyedet Van javítottam. kedvetek, akkor gyertek szívni. Hosszú Negyedet munka után. Negyedet javítottál. Vagy így Jó mi van. legyen? Gyere, szívjunk egyet. Egész jó. Jó a srác. Ez itt tanítványom. Aki szeretné, hogy Gyurta Dániel ott legyen az olimpián, kérjük, keresse fel a Magyar Úszószövetséget és támogassa sportolónkat minimum 1 havi vízdíjának befizetésével. Segítségét köszönjük!